Vigyázzott, nagyon egyenletlen. Megkapaszkodsz a fában? Mi, hogy áll a hajam, mint egy paré. De nem? Hát holnap ebből fodrászkodás lesz. Feltéve, hogy abba fel tudsz kelni előbb, mint meg. Kiesett a teknőc, nézd, kiesett. Igen, ott van a teknőc. Kiesett. Ide hozod? Hozd ide azt is. Igen, ügyesen fordultál meg. Jó zuc. Ez egy ilyen skorpió rúgás volt.